Nyíregyháza egy része és 20 környező település tartozik a 2-es választókerülethez, amelynek képviselője úgy fogalmazott, bár nehéz év volt, az önkormányzatok meg tudták őrizni a működő képességüket, sőt, fejlesztésekre is jutott anyagi forrás. Az egyik ilyen nagy csomag az a Top Plus program volt, amelyet a megyei önkormányzat koordinál, és itt elsősorban a kisebb városok pályáztak sikerrel, nem mondom, hogy községek nem, de alapvetően Ibrány, Tiszalök, Tiszavasvári, Nyírtelek jutott pályázati forrásokhoz, és ebből energetikai beruházás, turisztikai beruházás, sportberuházás, infrastruktúrás beruházásra is jutott, úgyhogy hogy ez valahogy oldotta azt a nehéz esztendőt. A kisebb energetikai beruházások mellett pedig a nagyipari parkok kialakítására és növelésére is volt lehetősége néhány önkormányzatnak. Így például Tiszalök, Tiszavasvári, Ibrány és Nyíregyháza is becsatlakozott az ipari parkok fejlesztésébe. Ezen a téren a vármegye székhely hatalmas lendületet vett 2023-ban. A nagy befektetők közül a LEGO fejleszt, ez azt jelenti, hogy újabb 300 munkahelyet létesít a LEGO egy 53 milliárdos fejlesztésben. A WSCOPE, a dél-koreaiak egy gyárat építenek az autópálya mellett, ott a déli részén az ipari parknak a butykai részen, ami azt jelenti, hogy 25 végétől, 26 elejétől dolgozni fog. Szeparátorfilmet gyártanak elektromos akkumulátorokba. Megtelepedett a német Boysen is Nyíregyházán, amely vállalat a BMW-nek az egyik legnagyobb beszállítója. Tudjuk jól, hogy épül a BMW gyár Debrecen mellett, és itt ilyen lemeztartó, akkumulátortartó lemezeket, műanyagokat fognak gyártani, és hát a legújabb nagy beruházás a Samvoda, a kínai akkumulátorgyár, amely szintén megvan a terület és elkezdődik. Ez azt is jelenti, hogy az agglomerációs övezetekben meg fognak jelenni a nagy beszállítók, így az ottani ipari területek is meg fognak telni, és újabb munkahelyeket fognak teremteni, folytatva a megkezdett pozitív tendenciát. Néhány éve ugyanis Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye pozitív pályára állt a munkahelyteremtés és munkanélküliség csökkentésében. Országosan 4.758.000 dolgoznak, a megyében 60.000-rel többen dolgoznak, mint 10 évvel ezelőtt. Ez azt jelenti, hogy a választókerületben legalább 10.000-rel többen dolgoznak, és a munkanélküliség olyan a megyei munkanélküliség 2010-ben olyan 15-20% között volt, most 6-7%, sőt Nyíregyházán 4% alatt. Nyíregyháza és vonzás körzetében 4% alatt van a munkanélküliség. Ráadásul a térségnek van még egy nagy potenciája, ez pedig a turisztika. A nyíri mezőség és a Rétköz kiemelt turisztikai övezet lett. A Top Plus forrásai ezen térségek aktív turizmusát hivatottak fejleszteni a következő időszakban.